Ismét itt vagyunk, új podcasttel jelentkezünk. Itt az elején hadd köszönjem meg mind a YouTube, mind a Facebook csatornánkon az új lendületet kapott feliratkozásokat, amelyekben igen sokan részesítettek bennünket, talán a legutóbbi felhívásom nyomán is. De ez persze nem jelenti azt, hogy most újra ne szorgalmaznám, hogy iratkozzanak fel hozzánk, kérem, így nem maradnak le egyetlen új tartalmunkról sem, ugyanis feliratkozás esetén a YouTube üzenetet küld minden esetben, ha valamilyen új tartalmat teszünk fel csatornánkra. Ez a YouTube-on a képernyő alatt kissé balra található feliratkozás gombra és az ennek nyomán előálló kis csengő ikonra kell egyet kattintaniuk, illetve ha Facebookon követnek minket, ott a követem gombot kell célba venni, és arra kattintani. Ilyen egyszerű ez, viszont ahhoz, hogy folyamatosan bővüljön táborunk, ez elengedhetetlen, tetszik vagy sem. És akkor most következzen rövid előzetes a mai tartalomból. Üdülni mikor voltak legutóbb? Fájni fog a válasz, soha. Soha, mert mindig úgy jött ki a lépés, hogy nem tudtunk menni. Jó, az országban egyszer-kétszer voltunk, Velencei tó, még a Balaton például nem látta a párom. Most kezdtem az egyetemet, és akkor így rendben ráztam magamat, meg így nem bulizok annyit, nem is iszok annyit. Sok ember tényleg nem tudja elképzelni, hogy gyerek nélkül is lehet teljes és boldog életet élni. Most is olyan, mintha kicsit vagy illuminált lenne, vagy nem aludta volna ki magát. Is. Mind a kettő? Mind a kettő. Így van. Már kora reggel ivással indítja a napot? Igen, mert alkoholista vagyok. Van néhány hobbim, de ezek általában az évszaktól függenek. Ezek visszatérő, szezonális hobbik. Tehát, hogy van tavaszi hobbi, meg van őszi hobbi? Sőt, van szeptemberi hobbi, októberi hobbi. Tehát ma folytatjuk az aluljárós beszélgetéseket emberekkel, akiket véletlenszerűen szólítottam meg két pesti aluljáróban, de persze szembe jött velem egy-két korábbi ismerős is. Mielőtt belekezdünk, még 15 másodpercben bejelentkeznek támogatóink. A műsorszám felemelő pillanatait a Nissan támogatja. OTP Travel, mert biztosan utazik. Kívánságok maguktól nem válnak valóra. Raiffeisen Bank, váltsd velünk valóra! És akkor most már tényleg jöjjenek az emberek és történetek két pesti aluljáróból. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. Egy cégnél vagyok karbantartó, és némi lakásfelújításhoz kell a Diegóba, bocsánat, ha ezt ki lehet mondani, szóval egy áruházba kell mennem vásárolni némi anyagot, és azt majd beépítjük a mai nap. Mit tart karban? A Váci utca kellős közepén, a föld alatt van egy butik sor. Én ott vagyok egész végig, és ha valami tönkre megy, akkor én ugye összehozom, amit lehet. Mivel a pincében van ez az egész, a szivattyú karbantartása, tisztaság, bármit, amit kitalál a főnök, azt megépíteni, gyakorlatilag a semmiből, ha lehet, mert ugye anyagunk rengeteg minden van. Hogy lett karbantartó? Jó, hát ez egy hosszú történet. Nekem az eredeti szakmám az mechanikai műszerész volt, de mivel hogy megjelentek a CNC gépek, ezért ugye az én szakmám az úgy tűnt el egy másodperc alatt, hogy egy CNC gép ugye körülbelül 100 darab alkatrészt legyárt egy óra alatt. Nekem... Mi az a CNC gép? Számítógéppel vezérelt eszterga. Na most én is tudok esztergálni, számítógép az itt van, de az sokkal gyorsabb. Tehát ezért szűnt meg az én munkám, hogy gyakorlatilag nem tudok olyan gyorsan esztergálni, mint egy gép. Mentem tovább. Lett belőlem villanyszerelő, majd fűtésszerelő, egy darabig ablakoztam. Ablakozás mit jelent? Ablakcsere, műanyag ablakok cseréje. Ott voltam, ott dolgoztam, és ebből a sok tudásból gyakorlatilag egy ilyen ezermester alakult ki az évek alatt, és így lettem karbantartó, hogy mindenhez értek. Gyakorlatilag még a számítógépek is beletartoznak, meg az meg a hobbim, tehát telefont szerelek és számítógépeket szerelek még otthon, úgyhogy gyakorlatilag A-tól Z-ig minden. És ebből jól meg lehet élni? Kényelmesen? 12 órában. 12 órában, ameddig bírom. És ha esetleg van valami mellékes ilyen, amit még úgy be tudok vállalni,
amennyi energiám van. Szóval kell dolgozni, hogy legyen belőle valami. Erős középkategóriához tartoztam, de bármit is teszek ennek ügyében, sajnos elkezdtem lefele csúszni. Hiába kapaszkodok, hiába próbálok amennyire lehet tartani magunkat, de egyszerűen minden megy fölfelé. Már mindennek az ára. Igen, mindennek az ára megy fölfelé. A mostani történet az az, hogy az emberek megfojtják egymást egy kanál vízben. Van egy ilyen letargia, ami így az emberekkel így szép lassan így rátelepedik. Ez lehet érezhető. Nincs jókedv, nincs türelem. Nagyon pici dolgokon emberek összevesznek. Elfelejtenek az emberek mosolyogni. Ön tud mosolyogni? Mivel nekem van 3 gyerekem, és azért szeretném, ha nem látnák rajtam azt, hogy valami probléma van. Tehát én kialakítottam egy ilyen úgynevezett félig mosolygós pókerarcot. És én ezt fölteszem, és a sírok is mögötte, azért ne lássák. Gyakran van oka idézőjelben sírni? Van az embernek egy bizonyos energiája hétről hétre. Valamikor péntekig kitart, valamikor már csütörtökön pókerarccal mászkálok. Tehát erőt kell venni az embernek magán. Úgy vagyok vele, hogy földobom magam és úszok. Tehát úgy érzi, hogy minden hét tulajdonképpen a megküzdések hete? Küzdeni kell sajnos. Örömét nem is leli abban, amit csinál? De szeretem a munkámat, szeretem az közöttem, tehát azokat az embereket, akik körbevesznek, egy nagy család gyakorlatilag. Csak az energia, meg az, hogy azt látom, hogy egy kicsit több kellene, egy kicsit szeretnék elérni dolgokat, de nem megy. Ez meríti ki az embert. Mi jelent örömet a munkájában, ha van ilyen? A sikerélmény. De az sikerélmény. Én imádok a semmiből mindent alkotni. Tehát én világéletemben azért nem még kispénzzel dolgoztam, tehát nem még kispénzűek voltunk világéletünkben, és ha én nem tudtam megvenni egy Bluetooth hangfalat, akkor megépítettem. És ez nekem egy nagy dolog. Ez egy olyan sikerélmény, amiből örülök, hogyha egy rajzot meg tudok rajzolni, úgy, ahogy én azt elképzeltem. Tehát én ebből lelem örömömet, hogy alkossak. Családban él ezek szerint? Igen. Egy feleségével és 3 gyerekével? 3 gyerekkel és édesanyám van a másik oldalunkon. Családi házban vagy bérházban? Egy családi házban lakunk. Hát édesanyám mellett maradtunk, mert ugye szegénynek a szívével problémák vannak, és nem árt, hogyha mellette vagyunk és segítünk, mert gyengécske, bírja magát, de sokat vállal inkább, sokat akar vállalni, és segítünk neki. Hány éves az édesanyám? 79. Tehát ő már azért nem árt, hogyha vigyázunk rá. De még aktív? Szeretne aktív lenni, tehát mi mondjuk neki, hogy pihenjen, de ő inkább kimegy, csinálja a kis kertet, tehát nem lehet neki beszélni, ő ilyen kis pörgős. Ő nem hiszi el, hogy ő nincs jól. Felesége mivel foglalkozik? Mellettem dolgozik. Ő is karbantartó? Nem karbantartó, ő a takarítóknak a főnöke. Tehát ő intézi a takarítást, és az aktuális éppen felmerülő tisztasági problémákat tudják megoldani. Szinte alig látjuk egymást, tehát ez egy elég nagy komplexum, de mégis mellettem dolgozik, velem dolgozik. A gyerekek hány évesek és mivel foglalkoznak? 4 év van köztük. Van egy 5, egy 9 és egy 13 éves kis gyermekem. A legkisebb az lány, és a 2 nagyobbik pedig kisfiú. És a legnagyobb, már gondolom valahogy a pályaválasztáson kell, hogy törje a fejét. A legnagyobbat azt megfertőztem az én hozzáállásommal, mert gyakorlatilag 13 évesen már Xboxot szerel otthon. Tehát úgy néztem meg, olyan szinten hackeli a telefont, hogy én néztem, hogy én értek hozzá, és nekem kellett dolgokat megkérdeznem tőle, tehát jó helyen van, nagyon jó lesz az, mindenhez fog érteni. Majd Lesz utánpótlás? Persze, apám megtanítja mindenre. Hát most már az van, hogy fiam, itt van egy számítógép, egy laptop, itt van egy pendrive, van itt egy Windows rendszer, kérlek. Apa, milyen partíció legyen? Ennyit kérdez összeszed. C-t raksz egy másik partíciót, mondom, arra teszem. Mi az a partíció? Még azt se tudom. Jó, hát ez egy érdekes dolog. A számítógépen található tárhelyeket hívjuk partíciónak, és szóval nagyon ért hozzá a gyerek. Csak nézek néha, hogy apa, itt van egy játék, ilyen módot letöltöttem, ezt és azt is már működik, és nem kell semmit venni. Nézem, mondom, Jézusom, fiam, mondom, gyere csak, magyarázz el apának, hogy van ez? Mert... De gondolom az aktivitást öntől örökölte. Borzasztó aktív. Tehát olyan szinten pörög, mint a Bádog-labor a betonon. Szóval nagyon jól csinálja. Csak még ugye vannak a tudásban lukak, akkor olyan apát kérdezi, hogy kell szétszedni, hogy kell összerakni, mert azért az nem árt. Ugye nem csak szétszedünk mindent.
most azt kell mondjam, hogy azokra a dolgokra, amire szeretnénk költeni, az úgy megvan. Csak ez az úgynevezett luk, ami ugye a két fizetés között van, ez jó lenne, kisebb lenne, mert van, amikor odáig tartunk, tehát odáig érünk el, hogy elfogyott minden számla be van fizetve, minden kaja meg van véve, de örülnék neki, hogyha egyik fizetéstől a másikig el tudnánk jutni, úgyhogy ne legyen probléma. És hogyha luk van, akkor azt hogyan pótolják, vagy hogyan tömik be? Hála jó Istennek, van egy drága jó édesanyám, akihez, hogyha átszaladok, hogy anya, van egy pici probléma, kisfiam, mennyi kell? Ő már tudja. És akkor persze, és akkor nyitja a pénztárcát, itt van egy 10-es, de akkor hozzá nekem még krumplit, stb. Jó, rendben van, megyek, intézem. Tehát nagyon jól meg vagyunk így, de ha lehetne, nekem kéne az édesanyámat eltartanom, hogy mindene meg legyen, mert felnevelt, mert nekem ez a minimum dolgom, hogy őt eltartsam, őt tényleg a tenyeremmel hordozzam, és mi történik? Én megyek hozzá, hogy segítsen. Ez lenne jó, hogyha ez megszűnne. Üdülni mikor voltak legutóbb? Fájni fog a válasz, soha. Soha, mert mindig úgy jött ki a lépés, hogy nem tudtunk menni. Jó, az országban egyszer-kétszer voltunk, Velencei tó, még a Balaton például nem látta a párom. És hány éves ehhez képest? 36. Ozdról származik, onnan hoztam, tehát oda mentem le érte, azóta együtt vagyunk, de még a Balatonra egyszerűen nem jutottunk le, hogy le tudjunk menni. Mert ugye nem egy napra megy az ember, én úgy akarok levenni a Balcsira, hogy legyen egy hét, és akkor az ember ki tudja magát pihenni. Az, hogy lemegyek egy napra, szevasz víz, aztán megyek vissza, tehát akkor inkább le sem megyünk. És a gyerekek nem hiányolják a nyári szünetben ezeket a kiruccanásokat? Úgy oldjuk meg a dolgot, hogy nem távolra megyünk, hanem megyünk kirándulni a környező erdőkbe, biciklizni, egyszer el is tévedtünk, így családostunk, hát jól nézett ki a dolog, de pillanatnyi volt. Meg otthon építettem egy egész nagyméretű medencét, mert nem volt rá pénz, úgyhogy apa megcsinálta inkább. A gépészettel mindennel együtt, aztán most... Mindent ön csinálta a medence körül? Igen, a fűtést, mindent én csináltam meg. Hát ugye egyszerűbb volt, mert volt hozzá anyagom, aztán... És hogy mennyibe került? Töredékébe. Körülbelül. Töredékébe. Hát általában körülbelül egy olyan 8-900 ezerből jön ki egy ilyen gépészet, én szerintem 100 ezerből összehoztam. Maradok itt az országba, és én, hogyha nagyon messzire akarok elmenni, én ezt pénzkidobásnak tartom egy picit. Lehet, hogy rájönnék, hogy hú, de jó nyaralni, és hogy itt a tengerpart, és hogy tök jó dolog, meg hogy iszom a koktélokat. Tehát biztos jó lehet, de még én ezt nem tudtam megtapasztalni a saját bőrömön, hogy milyen. Mert így alakult. Mit szól az ország állapotához? Én azt látom, hogy van két tábor, és eszik egymást folyamatosan. És ez szerintem mesterségesen van gerjesztve. Biztos vagyok benne. Ki által? Minden jó uralkodó kormánynak kell, hogy legyen egy nagyon jól működő ellenzéke. Úgy, ahogy van, egy gyönyörű színházban van részünk, mindenki végignézi, és ennyi. Újságot olvasnak minden? Nézhíradókat? Én egyetlen egy híradót szoktam nézni, általában a háborús helyzetről, de az sem magyar. Tehát én összefésülöm általában a világon található külföldi adók mindegyik részről, bárhol, minden, Al Jazeera-tól kezdve mindent. És amit látok videókat, abból összefésülöm és leszűröm magamnak azt, mert ugye ez a dezinformáció, ez nagyon működik, tehát mindenki hazudik. Ebből indul ki? Ebből indulok. Mindenki hazudik. Senki nem is keresi meg, aki azért közelebb van az igazsághoz? Le tudom szűrni. Mert hogyha egy úgynevezett hírt több helyen is hallok, és nagyjából megegyezik az információ, akkor azt tudom, hogy annak már több a valóságos alapja, mint a rengeteg szemétnek, amely ezt az egészet beburkolja. Általában így szoktam. Egy óra alatt leszűröm az igazságot, és ami nekem kell, és ennyi. Van olyan, hogy elvágyódik innen? 0-24-ben. Tényleg? Mert láttam már jobb helyet is ennél. Tehát én egy évig dolgoztam Hollandiába. Hát szerintem az a hold másik felén van. És nem azért, mert lazábbak az elkölcsi dolgok. Egyszerűen az emberek mosolyognak egymásra. Alap dolog, hogy nem panaszkodni kezdek, hogyha valaki megkérdez valamiről, hanem azt mondom, hogy kösz, minden jó, és te hogy vagy. Nem teregetjük egymásnak, nem szórjuk a negatív hullámot egymásra. Pozitívan állunk hozzá, és egy teljesen más dolog.
vadidegen ember rám mosolyog az utcán, úgy meglepődtem első héten, mondom, úristen, itt ilyen emberek Hollandiában. vannak. Persze, mondom, itt ilyen emberek vannak, mondom, mindenki ennyire durván néz ki, mondom, így mosolyognak. Nem, alap dolog. És megtanult ön is ott mosolyogni? Rám ragadt, igen. De tartósan vagy csak ideiglenesen? Nem, az emberre ráragad ez a pozitív energia, és egyszerűen nem tudsz negatív lenni. Nem, mert folyamatosan itt is mosolyog, ott is mosolyog, bemegyek a kútra, ilyen vigyorral, egyszerűen föltöltődik az ember. Mire bementem dolgozni, már semmi bajom nem volt. És mit gondol, itt miért nincs ez? Elveszítették az emberek a reményt. Egy kicsit csalódottak, egy kicsit meg vannak törve. Így a mindennapok miatt. Ha valaki elkezdené azt, hogy a jót úgy tudná terjeszteni, akkor az egész világ átkapcsolna jóval. Tehát, miért nem ön kezdi el? Azt mondja, ha valaki. Itt van egy ember, aki vágyja a jót, vagy a mosolyt. Miért nem kezdi el ön? Ha elkezdené, hogy kezdené el? Én, ha elkezdeném, valószínűleg egy jól megírt üzenetet juttatnék el mindenkihez, ami úgy mindenkihez szól, de azt úgy nagyon meg kell írni, hogy mindenkihez szóljon. De hogy szólna? Alkalmilag gyártsa le nekünk. Hogy szólna az üzenet? Ne félj semmitől, hiszen tudod, hogy meg fogsz halni. Akkor mitől félsz? Próbálj az életedet úgy élni, ahogy te várnád el, hogy más élje. Ahogy te várnád el, hogy más viselkedjen. Próbálj te is úgy viselkedni. És mindig legyél vidám. You got a smile that makes the sun rise. You make it shine. But I can see that you don't realize. And that's what made me fall in love. Most egyetemre járok, egyiptológiára. Hogy választotta épp ezt a szakot? Így kiskoromban szerettem volna egyiptológus lenni, és nem volt jobb ötletem, de így úgy voltam vele, hogy biztos igazam volt kiskoromban. Miben nyilvánult meg kiskorában, hogy érdekelte Egyiptom? Inkább így esztétikában tetszett, ahogy kinéz, az ábrázolása, ilyesmik. Ön is nagyon karakteres. Köszönöm. Most pont nem úgy nézek ki, mint ahogy szoktam. Ennél is különbül szokott kinézni? Igen. Hányad éves az egyetemen? Első, most kezdtem. Hogy váltotta be a reményeit? Eddig nagyon jó. Csak magolni kell, és abban nagyon nem vagyok jó, hogy a hieroglifákat megtanuljam ilyen profin. Hieroglifákat is kell tanulni. Hát persze, az alap. Vannak ilyen szematikai klasszifikátorok, és azokat most ebből már nem értettem semmit. Szematikai klasszifikátor, és azokat magyarul az mi? Hát mondjuk van egy ilyen jel. Egy négyszög? Nem, így nincs összekötve, szóval ilyen. És ez a per, úgy kell kiejteni, és hogyha mellé raksz egy ilyen kis vonalat, emellé a jel mellé, ez azt jelenti, hogy ház. Aha, voltak éppen ebből adódik össze a hieroglifa? Ilyen jelekből? Aha, igen. Hát nagyon izgalmas, amit csinál. Igen, de még nem vagyok benne annyira mélyen a dolgokban. Egy-két hónap telt el természetesen. És mi lesz, hogyha elvégzi az egyetemet? Azt nem tudom. Szeretnék kimenni ásatásokra. Ja, így eddig itt tartok, de majd úgy vagyok vele, hogyha így jönnek elém lehetőségek, azokkal szeretnék minél jobban élni. Milyen a közeg, ahová bekerült a többiek? Tök jó, amúgy tök értelmes, még nagyon érdekes élettörténetű emberek vannak. Van valaki, aki élt 2 évet Egyiptomban, és arra tök kíváncsi vagyok, szóval vele szeretnék beszélgetni majd többet. Maga nem járt még Egyiptomban? Nagyon kiskoromban, így 6 évesen, és akkor sokkal jobban érdekelt a Csúszda Park a hotelben, mint az ilyen kulturális dolgok. Középiskolában jól tanult? Nem nagyon tanultam, de úgy ment magamtól. Budapesti egyébként? Aha, közgazdasági politechnikumba jártam. Szülei mivel foglalkoznak? Az apám pilóta, és az anyukám pedig ilyen rendezvény, szervező, egy belga bizniszklubnak. Édesapja személyszállító repülőn pilóta? Igen, most már oktat inkább. Az ő élete is izgalmas igen, lehetett. neki nagyon. Ezt miért mondja jobb nevetve? Nem tudom, mert nagyon izgalmas dolgokat mond magáról, amiket csak úgy random felhoz. Ön például sokat repült ifjú korában? Aha, vitorlázóval főleg. Mondjuk volt olyan, hogy így apámmal repültünk, és én ugye nem tudok vezetni vitorlázó repülőt, és felmentünk, és csak így egy ilyen joystickkal kell ezt irányítani, és csak így megfogta mindkét vállamat, hogy akkor vezessem én. Nagyon kiakadtam, mert nem tudok vezetni vitorlázó repülőt. Aztán szerencsésen leszállta. Persze, így a véremben volt.
Önben az nem merült fel, hogy esetleg külföldön folytassa a felsőfokú tanulmányait? De, és lehet, hogy ha mennék mesterre, az biztos, hogy külföldön csinálnám, csak... A mesterszakot már külföldön. Igen. Mi a vonzó abban, vagy mi a jobb? Szeretek utazni, meg új közegekben lenni. Az öltözékeit honnan válogatja össze? Egyszer voltam egy ilyen, nem tudom, egy ilyen lakás turiban, egy csajnak a cucca, és nagyon vagány volt a lakása, és onnan van amúgy ez a gatya is, meg a póló is, de így véletlenül van rajtam pont ez a két dolog, csak ez egy tök jó hely. Arra gondoltam, hogy aki ennyire eredeti módon öltözik, az minden reggel hosszabb időt tölt azzal, hogy mit vegyen föl, mivel passzol. Nem. Mert ez csak minden fekete, és hogyha színeset veszek fel, akkor gondolkozom rajta, de nagyon korán keltem, és nem volt időm összeszedni magamat rendesen. Egyébként úgy például tájékozódik a magyar közegről, tehát hogy miben élünk. Szokott-e újságot olvasni? Hát az ilyen nagyobb híreket hallom, de nem annyira foglalkoztat a politika mondjuk. Nem tudom, így mélyebben nagyon nem vagyok benne, de így inkább barátoktól hallok róla, ami meg nem azt mondom, hogy az ilyen megbízhatóbb, meg nem tudom, korrektebb. Szóval nem olvasok utána, és ezért nem szoktam saját véleményt mondani róla. Arra van valami magyarázat, hogy miért nem érdekli az, hogy miben él? Milyen közegben? Nem nagyon. De nem tudom, hogy miért. Egy kicsit úgy érzem, hogyha ilyen cikkeket olvasok, akkor már alapból ilyen háttértudásom hiányzik, és azt meg nehéz megszerezni, szóval inkább megkérek valakit, aki benne van, hogy magyarázzál, hogy mizu. És vannak erre olyan barátai, vagy olyan személyek az életében, igen, akik meg is magyarázzák? Ja, akik követik ezeket. Mi volt utoljára, ami érdekelte és megkérdezte valakitől, hogy mik annak a részletei? Mondjuk a meleg papos ügy, annak azt megkérdeztem, mert az nagyon nagy botrány volt. Elmagyarázta valaki, hogy mi a lényege? Hát annyira nem, csak körülbelül. És ilyen igény nincs önben, hogy egyetemista, előbb-utóbb értelmiségi lesz, vagy legalábbis hát van remény rá, hogy azért maga is tájékozódjon. Én nem szeretnék így politikában részt venni, soha nem akartam, mert nem érzem azt, hogy a személyiségem alkalmas lenne arra, hogy bármilyen téren így véleményt fogalmazzak meg ilyenekről. És ezért nem szeretek beszélni róla, mert úgy érzem, hogy könnyelműen állok hozzá, nem elég komolyan, és pont ezért nem szeretem. Na de politikán túl még annyi minden van. Kultúra, sport, tehát nem feltétlenül csak a politika az, ami mondjuk követhető. A sportok egyáltalán nem érdekelnek, dácozni szeretnék. Lehet egyetemen dácozni, de így az a dobálós, nézni, ugye? Igen. Sportot nem? Nem szoktam nézni. És például a kulturális életből nincs olyan szegmens, ami érdekelni? Színház, film? Underground technokultúrát szeretem. Inkább a punkot hallgatok, és mondjuk a Dead Kennedys nagyon szeretem. Sex Pistolt is, de ilyen régieket, szóval azok nem nagyon relevánsak a mai világban. Az életmódja, vagy az életstílusa is kicsit ilyen punkos? Amúgy, hogyha így nincsenek kötöttségeim, akkor igen, csak most kezdtem az egyetemet, és akkor így rendben ráztam magamat, meg így nem bulizok annyit, nem is iszok annyit, de igyekszem így rendben lenni. Korábban sokat bulizott? Hát most voltam gap year-en, és akkor igen. Hol volt? Ilyen gap year, hogy kihagytam egy évet a gimi után. Ja, és akkor utazgatni akartam így modellkedésből, és utaztam is, csak nem annyira sokat, és a többi időben meg így barátaimmal voltam, és buliztam. Modellkedik is ezek szerint? Aha. Ilyen mindenféle fotózáson voltam, meg kifutón is, most a Budapest Fashion Week-en is voltam. Voltam Athénba dolgozni, ott mondjuk nem annyira volt munkám, csak pár ilyen fotózás, meg egy kifutós munka, meg dolgoztam a Valentinónak még 16 évesen. Ó, hát akkor kétszer ez jó volt. Rögtön a csúcson kezdte. Ja, és aztán abban is hagytam ott. De most szeretnék így az egyetemre koncentrálni, és nem elutazni ilyen hónapokra. De akkor ebből adódóan, tehát hogy modellkedett, anyagilag is viszonylag kényelmesen él. Hát volt, hogy igen. Amikor Japánba mentem, akkor szereztem sok pénzt, így 15 évesen, és az elég volt, amíg 19 voltam, úgyhogy innen nagyon kelljen így, nem tudom, szüleimtől kérnem mindenre pénzt. Szóval ez így el voltam, de az már úgy elfogyott, és most van egy ilyen félállásom, ami eseményfeltöltés online, és abból kb. Meg vagyok. Az mit jelent, hogy eseményfeltöltés? Nagyon unalmas igazából, de
ilyen olyan, hogy csak így egy oldalra beírod az esemény címét, leírását, jegyárat belinkeled, aztán feltöltöd egy képpel. Ezért fizetnek valamennyit? Aha. Ebből megél egy hónapban? Az anyámmal élek, meg a húgommal, meg a 2 macskánkkal, szóval így úgy igen. De nem tudnám így eltartani magam, hogy lakásbérlek, meg kaját veszek rendesen. Hát akkor még az édesanyja is besegít? Uh-huh. Vagy az édesapja is? Igen. Mennyiből él meg egy hónapban? Hát amit úgy magamra költök, ők ilyen 100 000 körül. Nem sok. Ja. Takarékos életet él. Hát ja, meg nem kell igazából olyanokra költenem, mint hogy lakásbérlés, rezsi, ilyenek, és szerintem az venné le így a legtöbbet a kiadásaimból. Nem könnyű ma fiatalnak lenni, ilyen szempontból sem. Nem, akiket ismerek és barátaim és egyedül élnek, ők kb. Nem tudom, nem is tudnak egyetemre menni, mert dolgozniuk kell, hogy tudjanak lakásbérelni, kaját venni. Ja. Hogy képzeli a perspektívikusan az életét? Hát így van egy csomó elképzelésem, meg így igazából bármit, de nagyon idealisztikusak, meg nem reálisak. Na, ossza meg ezeket. Nem tudom, úgy is lennék vele, hogy véletlenül befutok, mint nagyon híres modell, de az is nagyon nem reális. Vagy csak nagyon kalandosan képzelem el az életemet, és sok utazással, ilyen nagyon véletlenszerű szituációkkal, amiket nem tudok elképzelni, mert véletlenszerűek és randomak. Tehát nem az a tervezgetős típus. Nem, az egyetemet se terveztem igazából, csak úgy voltam vele, hogy így egy évig így nem nagyon csináltam semmi értelmeset, és most kedvem van valami értelmeset csinálni. Nagy a baráti köre? Aha, így van egy szűk baráti köröm, de amúgy sok mindenkivel jobban vagyok. Egy héten, a 7 napból hány estét bulizik? Mostanában max. 2, tavaly lehet, hogy 4. 4-et egy hétből? Vagy 5. 20 éves? Aha. Akkor még nagyon fiatal. Ön előtt az élet. Igen. Mit kívánjak, hogy nagyon jót kívánjak? Legyek mindig boldog és vidám és jó emberekkel körülvéve. Akkor ezt ebben a sorrendben kívánok. Köszönöm. Köszönöm szépen, hogy beszélgetek. Nagyon szívesen. Kezi csókolom. Viszlát. Hello. If I could hear my father's voice, he would tell me to move on. He would say I'll be just fine. Yeah, he would tell me we had... Akkoriban az nagyon benne volt így a levegőben, hogy Mikor? 15 évvel ezelőtt, én akkor voltam 30 éves, hogy egy nőnek 30 éves korára férjhez kell menni, és gyerekeket kell szülnie. Nagyon sok ilyet láttam a baráti ismeretségi körben, sajnos sok ilyen pánikházasságot, meg pánikszülést is, hogy jaj, ketyeg az óra, fel kell mutatni, hogy igen, én vagyok valakivel. Voltam olyan leánybúcsún, ahol a hölgy bevallotta, hogy ezt éppen megúsztam, mert most leszek 30, és akkor most még 30 éves korom előtt, akkor nyílbeütöttem az esküvőt, és aztán nem sokkal utána jött is a gyerek, úgyhogy szerintem akkoriban volt egy ilyen nyomás. Ezt a belső kényszert önön magán is érezte? Nagyon erősen munkálkodott bennem a megfelelési kényszer, és nem akartam kilógni a sorból. Ezért gondoltam azt, hogy valami engem is szorongat, hogy nekem is egy olyan életet kell élni, amilyet látok a környezetemben, meg amit elvárnak tőlem, hogy ez most vélt vagy valós. Mondom, én éreztem, hogy volt egy ilyen, aztán így a 30-as éveim elején, közepén már azt a szorongást is elengedtem, hogy hány éves vagyok, és hogy még mindig nincs férjem. Egyébként most sincs, de nem is szeretnék, de ez egy másik téma, és hogy valahogy így a 30-as éveim közeppetáján jött az, hogy én igazából úgy, ha nagyon magamba nézek, akkor nem vágyom gyerekre, és hogy én teljesen jól meg vagyok Tehát se férre, se gyerekre nem vágyik? Ezt 30 éves kora körül sikerült tudatosítani így magában? 30-as éveim közepén inkább. A társra vágyom, tehát természetesen nem egyedül szeretném élni az életemet, tehát nagyon fontos, hogy legyen társam, tehát a szerelem, az nekem is nagyon fontos. Nekem a házasság intézményével vannak alapvető problémáim, de először az tudatosodott bennem, hogy gyereket nem szeretnék, de egyébként... Ilyen kategórikusan? Emlékszem, hogy ott ültem a kanapén, a nappaliban, és valahogy jött egy ilyen gondolat, meg jött egy ilyen érzés, hogy én így teljesen jól meg vagyok, és hogy igazából
hogyha így magamban nézek, akkor nem vágyom gyerekre, és hogy nem hiányzik. De voltak ezzel kapcsolatos rossz tapasztalatai, mondjuk rokonságban itt-ott? Akkoriban kezdtem el egyébként önismerettel foglalkozni, meg a lelkem karbantartásával foglalkozni, meg egy kicsit így tudatosabban rálátni az életemre, és akkor kezdett nekem az fontos lenni, hogy én igazából nem másnak az életét szeretném élni, nem egy mások által elvált életet szeretnék, hanem egy önazonos életet, és ugye a saját belső iránytűnk szerint szeretnék haladni, és akkor jött az, hogy saját gyereket nem, de egyébként akkoriban még sokáig gondolkodtam, vagy nem sokáig, még egy néhány évig az örökbefogadáson, hogy az úgy komolyan foglalkoztatott. Az az ösztön, amire sokan hivatkoznak, hogy a nőkben ott van benne, hogy mindenképpen egy gyerek, vagy több gyerek, ez például önben soha nem jelentkezett? Ez nagyon működik az emberekben, amit ön is mond, hogy ha nő vagy, akkor biztos, hogy vágysz gyerekre. Tehát úgy valahogy hozzákapcsoljuk a nőséghez, a nőiességhez azt, hogy anyaság. Én ezt nagyon-nagyon ritkán éreztem, így körülbelül 3-szor, hogyha így nagyon meg akarnám számolni, de ezek ilyen suhanó gondolatok voltak, hogy jaj, de jó lenne egy gyerek, viszont annyira voltam tudatos. Volt 3-szor. Hogy azért jaj, de jó, és az milyen helyzetben volt? Ez általában akkor jött elő, amikor egy rossz párkapcsolatban voltam, ahol nem kaptam meg azt a szeretetet, meg érzelmi biztonságot, amire vágytam volna. Akkor a gyerek miért merült föl? Hát mint egy ilyen pótlék. Érzelmi szinten, és egyébként én ezt több helyen látom is, hogy nem jó a házasság, és akkor a gyerektől próbálják azt az érzelmi töltetet megszerezni, amit egyébként a férjüktől, a párjuktól kellene. Úgyhogy sokan tényleg azért vállalnak gyereket, hogy ne érezzék magukat magányosnak egy párkapcsolatban, vagy hogy megmentsék a párkapcsolatot. Egyébként a pszichológusok őket hívják funkciógyerekeknek. Szóval, és én ezt úgy fogalmaztam meg, hogy ezek nálam ilyen érzelmi hiánygazdaságban jelentkeztek ezek egyszer volt egy ilyen álmom, hogy 3 fiúgyerekkel én ott nagyon boldogan eljátszadozom, és valószínűleg ez egy spanyol tengerpart volt, hogy kék, meleg homok, de hogy igazából, amikor felébredtem, akkor tudatosodott bennem, hogy jó, ez egy álom volt. Az álomnak az üzenetértékére nem volt tekintette, hogy ez valamit azért lehet, hogy jelent, hogy van egy belső vívódás, ami nem tudatosul önben. Vívódásnak nem nevezném, én egyébként pont úgy élek, hogy a belső hangra figyelek, viszont mivel ez nagyon ritkán, ahogy említettem, 2-3-szor fogalmazódott meg bennem, inkább az volt az erős hang, hogy nem, én ezt nem szeretném. A másik pedig, hogy én mindig is egy ilyen lelkiismeretes, megbízható, kötelességtudó ember voltam, és hogy én egyébként gyerekkoromtól fogva úgy gondoltam erre az egész anyaság témára, vagy gyerekvállalásra, hogy ez egy iszonyatosan nagy felelősség, és ez egy életre szóló felelősség, és ez egy kőkemény munka, és aztán nyilván ezt most már látom a barátaimnál, az ismerősöknél, ahol van gyerek, hogy ez tényleg 7/24, és én azt gondolom egyébként, hogy az ember élete végéig tart, és ez rengeteg feladattal jár, rengeteg kötöttséggel jár, lemondással is jár. Na de erre azt fogják mondani azok, akik most látnak bennünket, vagy látják önt, hogy hát akkor ön a legnagyobb önző ember, mert azt mondja, hogy nem hajlandó az életét megosztani ennyi lemondással, ennyi kötelességgel. Az az önző, aki egyfelől ezekre a kérdésekre azt a választ adja, hogy hát nem tudom, meg majd lesz valahogy, meg mindig is születtek gyerekek, és hogy így születnek bele gyerekek a vakvilágba. És én azt gondolom, hogy tényleg az az önzetlen, meg felelősségteljes döntés, hogyha én tudom magamról, hogy nem lennék jó szülő. Ezt azért kimeri mondani, hogy tudja magáról, hogy nem lenne jó szülő? Ez a gyereknevelés, anyaság, én azt látom, hogy ezt nem lehet tökéletesen jól csinálni. És hogy én nem bírnám elviselni annak a súlyát, vagy felelősségét, hogy valamit elrontok. Valami kárt okozok a gyerekben, a gyerekkel valami rossz dolog történik, érti? És nagyon mindenki így gondolkodna, nem születnének gyerekek. Szerintem, ha mindenki felelősségteljesen gondolkodna erről, és lenne önkritikája, meg önreflexiója, lehet, hogy kicsit idealisztikusan hangzik, akkor olyan gyerekek születnének meg, akiket szerettek volna, hogy jöjjenek, akikre vágytak, akiket vártak, és akiknek azért meg tudják adni azt, amire szükségük van, de én sajnos nem ezt látom. És akkor ugye van ez a másik, amit szoktak kérdezni, na de hát, hogy mi lesz veled öregkorodra? Hogy kinyitja rád az ajtót, kipelenkáz, kiad neked egy pohár vizet, és azért erre is azt lehet mondani, hogy azért szülni egy gyereket, hogy kvázi,
ha nem is így kimondva, de egy ilyen később időre vonatkozó befektetés, hogy akkor majd biztos gondoskodik rólam valaki, ha én már nem tudok, hogy számíthatok majd valakire, tehát szerintem ez az önzőség. És amikor társas kapcsolatban élt, ugye volt olyan az életében, igen, nem is egy, akkor sem volt olyan párja, vagy olyan, nem tudom, szerelme, fiúja, aki azt mondta, hogy ő nagyon szeretne? 30 éves korom előtt volt egy 11 éves már kapcsolatom, ugye akkor egy picit még másként gondolkodtam erről a dologról. Ott tulajdonképpen felmerült, a férfi szeretett volna, és én nagyon örülök, hogy nem adtam be a derekamat, és hogy a lánykérésre is végül nemet tudtam mondani, mert ez a hang, amit ön is említett, hogy akkor még így nem tudtam ilyen szépen ezt megfogalmazni, nem láttam így rá, nem volt ez tudatos, de valahogy ilyen zsigeri szinten azt éreztem, hogy én ezt nagyon nem szeretném, nekem ez nagyon nem lenne jó, én ezt így nagyon nem akarom, toljuk ki még addig, amíg lehet. És ezen is mentek szét ebből az okból? Nem. Teljesen másokból. Aztán utána volt egy 1,5-2 éves kapcsolatom, ahol egyébként ez az álom megjelent, amiről beszéltem. Ő viszont egy érzelmi bántalmazó volt, akkor még erre nem voltak fogalmaink, hogy narcisztikus, most már van. Tehát igen. A párja? Igen, és ráadásul nagyon képmutató is volt, tehát ő szerintem ő a lelkeménye soha nem akar gyereket, de egy olyan közegből jön, egy olyan családból jön, ahol megengedhetetlen, hogy egy férfi ne állapodjon meg, ne legyen felesége, ne legyen gyereke. Egyébként azóta lett is neki, szóval, hogy igazából ez volt a másik olyan kapcsolat, ahol felmerült, és utána szerencsére nem, és ugye most már az életkorom miatt ez egyébként sem lenne téma, ez a gyerekvállalás. Annyira hivatkozik az életkorára, hát még nagyon üde fiatal. Erre szokták mondani néhányan, hogy biztos azért, mert nincs gyereked. Nem azért tudom, ilyen fiatal? Vagy azért nézek ki ilyen fiatalnak. És amikor meglát mondjuk a játszótéren vagy az utcán egy nagyon édes gyereket, soha semmiféle késztetést nem érez? Az én életem az így kerek. Ha pedig valamiért éppen nem az, akkor annak meg nem a gyerek hiánya az oka. Tehát tényleg nagyon... kerek az élete? Igen. Hát amennyire egy embernek manapság kerek lehet az élete, ezt most abból a szempontból mondom, mert hogy azért ön is kérdezget, faggatózik, és hogy ezt nagyon sok tudatosan gyermektelen megkapja, hogy nem fogod-e megbánni, biztosan így gondolod, de majd benő a fejed lágya, gyerek az kell, ez az élet értelme. Szóval nagyon-nagyon sok lózunk van, és hogy sok ember tényleg nem tudja elképzelni, hogy gyerek nélkül is lehet teljes és boldog életet élni, és hogy egy gyermekmentes is lehet jó és hasznos tagja a társadalomnak. Szóval, hogy azért is csináltam ezt a kutatást, és azért is írtam belőle könyvet, hogy lássuk, hogy ugyanolyan emberek, mint bárki más, csak ebben a vonatkozásban másként gondolkodnak. És fütyülnek a társadalmi előítéletekre. Igen. De egyébként nagyon sokaknak iszonyatos küzdelmet és harcot kell folytatniuk azért, hogy ezt elfogadják, és sajnos ennek az elsődleges terepe a család. Tehát az ön családja például ez a nagyon sarkos véleményhez és gyerekelutasításhoz mit szól? Én azért tartozom a szerencsés kivétel vagy kisebbség körében, mert hogy nekem nincs családom, tehát hogy nekem nincsenek meg ezek a vérségi családi kapcsolataim, ezért engem ezzel nem tudnak bántani, nem tudnak piszkálni. Már nem élnek a szülei? Ebben nem szeretnék belemenni, ahogy jeleztem, én nem egy ideális családból származom. Úgyhogy az én családi viszonyaim egy kicsit furcsák, vagy eltérnek a normális. Igazából nincs kapcsolatom, szerintem ez annyira nem is érdekes. Szóval engem ezzel hát akkor nincs, aki számon kérje. Igen. De nagyon érdekes, mert hogy én ugye, mint kulturális újságíró, hát nem tudom, nekem az a kattanásom, hogy szeretek ilyen necces társadalmi kérdésekkel, tabu témákkal foglalkozni, és volt egy listám, hogy milyen kérdéseknek akarok utána járni, és amikor jött a Covid 2020 áprilisában, akkor egyik reggel úgy ébredtem, hogy ennek a témának szeretnék utána menni. És ahogy ugye említettem önnek, a 30-as éveim közepén így nálam ez a gyerekkérdés nyugvópontra került, elő sem jött azóta, tehát hogy nekem ez nem volt egy ilyen fontos, vagy mindennapi harcot jelentő tényező, és tényleg nem is tartom az identitásom részének. De amikor elkezdtem ezt a kutatást, akkor szembesültem azzal, hogy ez nagyon-nagyon sok embernek egy fájó, nehéz pont, pontosan azért, mert nem fogadják el, nem fogadja el a család,
sok helyen a barátok sem, vagy megváltozik a baráti kapcsolatok dinamikája. Tényleg az ön barátai többnyire ugyancsak gyerektelenek? Vegyes a kép. Egyébként vegyes a kép. Vannak nagyon jó barátaim, akiknél van gyerek, és egyébként aminek még talán egyszer szívesen utána járnék, hogy lehet jól csinálni ezt a gyereknevelést, vagy hogy érdemes, mert hogyha van tudatos gyermektelenség, akkor biztos, hogy van tudatos gyermekvállalás és tudatos gyermeknevelés, és erre tudok is egy példát a közvetlen környezetemből. Ők nagyon jó fejmódon állnak ez az egész témához, és hogy szerintem annak is, meg a tudatos gyermektelenségnek is az az alapja, hogy ismerjük önmagunkat. És tényleg azért is hangsúlyozom, hogy a tudatosság mennyire fontos, mert hogy így a gyereknevelésben is önazonos módon tudnak eljárni, és azt gondolom, hogy így ezeknek a gyerekeknek nagyobb esélye van arra, hogy egészséges, boldog, kiegyensúlyozott felnőttek legyenek. Az érdekel, hogy amikor egy gyerek közelít ön felé, mondjuk egy olyan közegben van, akkor én, mint kívülálló, mit láthatnék önön? Valószínűleg azt látná, hogyha az a gyerek tényleg kedves, aranyos, jófej lenne, akkor ellennék vele egy ideig. Manapság jól él, tehát semmi nem hiányzik az életéből? Szakmailag még mindig keresem a helyemet, és még mindig azt gondolom, hogy nem vagyok teljesen ott, ahol lenni szeretnék. Újságíróként? Igen. Mert hogy egyébként ugye beszélgettünk róla, én podcast műsorokban is kipróbáltam magam, műsorvezetőként is, szerkeszteni is tudok, tehát szerkesztői diplomám is van, ugye az Interpress magazin szerkesztője vagyok, cikkeket is írtam már, könyvem jelent meg, tehát hogy én azt gondolom, hogy szakmailag már letettem valamit az asztalra, de egyébként lehet, hogy csak kicsit türelmesebbnek kellene lennem, ami egyébként nem jellemző rám. És ugye amikor kérdezgetett a gyerek témáról, hogy tényleg nem hiányzik, mert hogy nekem máshol van a fókusz. Én egy nagyon-nagyon kíváncsi ember vagyok, ehhez ebben az évben egyébként bejött egy szabadságvágy, hogy én ezt mindenféle értelemben szeretném megélni. Én nagyon szeretem a világot felfedezni, és itt most mindenféle értelemben mondom ezt, tehát szeretek utazni, szeretek olyan emberekkel beszélgetni, akik valamiért érdekesek a számomra, vagy másként látják a dolgokat, és hogy minél több dolgot megtapasztalni a világból. Ez a jönni-menni, ugye, mint kultúrafogyasztó ember, nekem az nagyon fontos, hogy színház, mozi, koncertek, bulik. Esténként mikor hazamegy? Én jól érzem most magam egyedül, és azt gondolom, hogy ha lesz egy olyan társ, akivel érdemes összekötnöm az életemet, akkor össze fogom vele kötni, de a házasságra, a gyerekre azért sem mondtam, és azért sem mondok igent, mert zsigerileg azt érzem, hogy a válasz az, hogy nem. Tehát én nagyon is ösztönösen cselekszem, csak nem árt tudatosítani dolgokat. És azért, amikor az ember erre rálát, hogy milyenek a választásai, akkor az nagyon felszabadító tud lenni, hogy oké, értem, meg egy picit ijesztő is, hogy jó, de mit kezdjek velem? Hát ez a kérdés. Nem szokás ilyen nyíltan beszélni ezekről a inkább tabu kérdésekről, és megosztotta ilyen őszintén velem a legbelsőbb gondolatait is. Köszönöm szépen. Köszönöm én is. Itt most tartunk egy röpke szünetet, addig azt hiszem, van is mit végig gondolniuk. 15 másodpercben támogatóink jelentkeznek be, aztán sorra jönnek az újabb élettörténetek az aluljárókból. A világ szépségei felfedezésre várnak. OTP Travel, mert biztosan utazik. Váltsd a családi álmokat, a saját utadat és a szenvedélyedet valóra. Raiffeisenbank. Váltsd velünk valóra! Új Nissan Juke Hybrid. Próbáld ki! Folytatjuk a beszélgetéseket, de már a keleti pályaudvar aluljárójából. I see it in your eyes. Yeah, I can read the signs. You need to get away. It's time we make a change. Mit
Mit keres itt reggel a pályaudvaron? Tegnap nem voltam vidéken, aztán a mobil telefonomat elhagytam a vonaton. Illuminált állapotban voltam, elhagytam önhibámon, tehát önhibám volt, és megpróbáltam így megkeresni. De nem találja. Nem találtam. Aztán utána onnan ide irányítottak a keletibe. De itt sincs a telefonja? Nincs. Mert bennünket azzal szólított meg, hogy nem adunk el telefon. Nekem a munkámhoz nélkülözhetetlen a telefon. Mi a munkája? Supervisor. Supervisor? De most is olyan, mintha kicsit vagy illuminált lenne, vagy nem aludta volna ki magát. Is. Mind a kettő? Mind a kettő. Így van. Már kora reggel ivással indítja a napot? Igen, mert alkoholista vagyok. Sajnos. Hány éve? 24. 24 éve. És hogy tud úgy dolgozni, hogy supervisor? Én mindenkit tudok helyettesíteni. Tehát a fehér mosogatótól kezdve a fekete mosogatóig, a blondiner fiútól kezdve a szobalányig. Ez szerint egy szállodában dolgozik? Így van. És ott tolerálják, hogy azért már a reggelt úgy indítja, hogy iszik? Nem. Nem? Nem, viszont annyit, tehát olyan teherbíró képessége az emberek 99,9%-ának nincs. Mint önnek? Igen. Hogyha azt mondják, hogy jó, rendben, akkor most vedd le a fekete mosogatói ruhát, menj be az öltözőbe, és öltöz át öltönybe, és mint londiner. Na de ha iszik, akkor hogy tudja ezeket a feladatokat ellátni? Kontrollálom. Kontrollálni tudja? Igen. Tehát ott csak annyit iszik bent, amennyi éppen szükséges? Így van. Így van. És mindig szükséges innia? Igen, mivel alkoholista vagyok. Ezzel fel is menti egyúttal magát? Nem. Nem. Mert nem muszáj. De önnek mégis muszáj. Nekem muszáj sajnos, mert mikor a véralkohol szintje az embernek leesik, akkor elkezdenek jönni a testi tünetek. Hajnali izzadás, hajnali remegés, megvonási tünetek, etc. És akkor már ma reggel is azzal indította a napot, hogy ivott? Igen, igen. És mennyit? Miből? Egy fél literről. Jack Daniels, meg egy doboz jó hideg téhel. Egy fél liter Jack Daniels reggel már megivott? Igen. Enélkül a szervezetem... Kezeléseken átesett? Igen. Hányszor? Vagy 20-21-szer. 20-21? És egyik sem volt hatásos? Nem. Nem, mert ez így dől el. És ön nem is akar alkohol nélkül élni, hogyha itt dől el? De, szeretnék. És akkor? Csak mikor húzamosabb ideig tiszta vagyok, úgymond, akkor utána nagyon nagy, hatalmas üresség támad. És ez akarat kérdése, úgy gondolja? Igen. És akkor? Ma Magyarországon, nem Magyarországon, hanem Budapesten egyetlen egy olyan intézmény van, a Nyírő Gyula Kórház, ahová ilyen addig betegek bemehetnek, viszont ott van egy feltétel, Steinbach Zsolt állította fel ezt a feltételt, hogy minden egyes alkoholista, aki le akar szokni az alkoholról, meg szeretne egy ilyen Minnesota programba bekerülni, ami 3 hónap, akkor jelenjen meg minden héten egyszer, egy bizonyos időpontban, és szívózalom, remegés nélkül. Na most egy ilyen függő embertől hogy lehet elvárni? Tehát ő nem tudta ezt teljesíteni. Ezt
senki nem tudja teljesíteni. Aki ilyen keményen iszik, mint például én, hogy a reggelét úgy kezdi, hogy remeg, szakad róla a víz, első dolog a kézzel, lábbal, elmegy a frigóhoz, a hűtőhöz, kiveszi a pálinkát, vagy és már iszik. Vodka, vagy Jack Daniels, vagy sör, éppen akinek amire futja. Hála a jó Istennek, én jól keresem, aztán... Mennyit költ alkoholra egy hónapban? Olyan 450 000. 450 000 forintot? Körülbelül. És marad még azon kívül másra? Persze. Olyan jól keres? 1,3 millió keresek. 1,3 millió? Ezzel, hogy mindenes egy szállodában? Igen. Az a számlámon mindig megjelenik. És gyakorlatilag minden hónapban elmegy az 1,3 millió? Igen. És annak az 1/3 vagy annál valamivel több, az megy valamivel piára? több, az megy piára. Volt olyan, mikor így, mivel elváltam, igénybe vettem a rossz lányokat, aztán az így föltette a a pontot. Azokra kellett költeni rendesen. Pezsgő, meg órabér. Órabér egy ilyen normális konzumhölgynek 30-35 000 forint. Ha együtt tusolunk, fürdünk, akkor 45 000. Családja nincs is? De van. Van egy gyönyörű szép fiam. Ő hány éves? 26. És mivel foglalkozik? Informatikus. Tehát ő neki felsőfokú végzettsége is van? Igen. Egyetlen gyereke a fia? Igen. És mit szól hozzá, hogy az apja ennyit iszik? Szégyel. Szégyelni? Szégyel. Nem is nagyon tartják a kapcsolatot? De tartjuk. Messengeren nap mint nap tartjuk így a kapcsolatot. És ő sem tudta semmilyen módon lebeszélni arról, hogy hagyjon fel az ivással? Próbálkozás volt, de nem. Erősebb volt az ital. Sajnos. Volt olyan periódus, amikor ki tudott hagyni? Tehát mondjuk, hogy hetekig, hónapokig ne igyon? Igen. Mikor a fiam balesetet szenvedett, akkor azt mondtam, hogy a fiam az első. Felesége elvált öntől? Igen. Emiatt? Az ivás miatt? Igen. És utána nem is próbálkozott megnősülni? Nem. Hogy tervezi a következő életszakaszát? Rövid, meg hosszú távú terveim vannak. A rövid távú tervem az az, hogy talpra fogok állni bármi áron. Ezt hányszor határoztál az életben? Egyetlen egyszer sem még. Még nem? Még nem. Tehát minden elvonókúra után tulajdonképpen ugyanott folytatta, ahol előtte abba hagyta? Igen. Hát egy olyan 1-2 hét után. 1-2 hét? Újra elkezdtem, aztán újra jött a mókuskerék. De most úgy döntöttem, hogy nem a fiam, nem anyám. Él még az édesanyja? Igen. Hála jó Isten. 87 éves, lent Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében lakik. Én is szabolcsi ember vagyok. Most megfogadtam, hogy ha le fogom tudni tenni, már pedig le fogom tudni tenni, gyógyszerek nélkül, meg minden nélkül, tudom, hogy kegyetlen lesz, meg szenvedés lesz, de... Akkor, ha leteszi? Leteszem, magam miért teszem, nem. De ha 20-valahányszor nem tudta letenni, igen? Miért gondolja, hogy most lesz hozzá ereje? Egyáltalán önerőből ez megoldható? Megoldható. Meg. Miből gondolja? Mert ez mind fejben dől el. Nem kell hozzá mankó, nem kell hozzá segédanyag. Egyetlen egy dolog kell hozzá, az pedig
Oda 21-szer ő ott fent nem segített, most fog. Egyetlen egyszer sem kértem tőle. De most kéri? Most kérem. Gondolja, hogy fog sikerülni? Nem gondolom, tudom. Tudom. Egész napja tulajdonképpen abból áll, hogy amikor kell elmegy dolgozni a hotelbe, Igen. és egyébként előtte meg utána iszik? Igen. Semmi más nincs az életében? Ennyi. Szürke a palettám. Az élet palettám szürke. Erről szól, tehát reggel fölkelek, iszom, munka, borotválkozás gyorsan, munka, alig várom már, hogy vége legyen a munkának, hogy tudjak inni. Munka közben nem iszik? Nem. De már úgy megy be, hogy kicsit illumináltan. Igen. És azt mondja, azért nem szólják meg, mert azt mondják, hogy annyi mindent el tud látni, hogy elnézik ezt az Így van. apróságot önnek. Így van. Senki se tudott volna segíteni? Nem. A gyenge jellemű embereknek, igen, azoknak kell segítség. Viszont aki már eljut a pokol legmélyére, mikor én ittem ezt a kannásbort, tehát ezt a 2 literes bort, és nem ettem 4 napig. Aztán utána ez a kannásbor úgy átmosta a gyomrom, meg minden, aztán utána úgy akarat nélkül a záróizmok elengedtek. Tehát bepisírtam, összefogtam magam, büdös voltam, tehát addig lesüllyedtem. Aztán most vagyok ilyen elszálló ágba, amikor már azt mondom, hogy nem kannásbor, hanem whisky, meg sör, aztán utána időztem célul, hogy körülbelül egy rágyújtsatok? Jó. Körülbelül egy olyan 2 hét múlva el fogom hagyni a whiskyt. Igen? Van egy ütemterve, hogy hogyan építi le? Így van. Mert sajnos az alkohol rabságából nem lehet azonnal megszabadulni. Vannak barátai? A barátaim azok mind ilyen érdekbarátok. Érdek? Persze. Ha van pénzem, akkor barát vagyok. Ha nincs pénzem, nem vagyok barát. Úgyhogy... Van lakása? Nincs. És akkor hol él? Hajléktalan szállógondok, Könyves Kálmán körúton. És ott este bemegy, reggel kijön? Hányan laknak ott együtt hajléktalanok? Egy szobában 16-an. Jól kijönnek? Nem. Mert vannak olyanok, sajnos ilyen sorsásaim, akik a vizet csak akkor szeretik, mikor így esik az eső. Ja, hogy nem tisztálkodnak? Nem. Azt tudja valamihez kötni, hogy mikor és miért kezdett el inni? Igen. Apám bele is érez. Az édesapja megverte önt? Igen. Hány évesen? 12. Nagyon? Nyíregyházan a Józsa kórházban voltam az intenzíven. Annyira megverte az apja? Igen. És tudja, mi fájt a legjobban? Hogy anyám ezt végignézte. És miért verte meg ennyire az apja? Mert nálunk ott lent Szabolcsban annak idején volt olyan, hogy egy ilyen anyadisznó, hogyha rájön így a pározhatnék, akkor el kellett hajtani egy ilyen kandisznó, és hát ez az anyadisznó volt, vagy 2 másra 80 kiló, és hiába vert a mostorral, ekkora
magassággal, a disznó meg volt ekkora. Hiába vertem ostorra, ő éppen alig akart menni, mivel rajta volt a párhozhatnánk két ösztön. Aztán utána egyet gondolt a disznó és visszafordult. És és mikor visszafordult, Ha nem, akkor ne beszéljen róla. mindegy, ezt megtanultam, hogy ha a probléma megvan, ki kell ventilálni magunkból. Elnézést. Visszafordult, bement így a zóba. Apám kijött, és ugyanazzal az ostorral földig vert. Azért, mert nem volt képes a disznót oda terelni, ahová kellett volna? Igen. Sőt, még utána akkor tölt el a ródom, bordáimat, minden. Onnantól kezdve az alkohol volt a menedék? Igen, mert én úgy szocializálódtam, hogyha édesapámnak volt valami problémája, akkor így lement a pincébe, és megívott egy-két pohár bort, és akkor azzal úgy meg volt oldva minden. Ennyi. Rokonai ott élnek Szabolcsban? Igen. Velük sem tartja a kapcsolatot? Nem. Kivetették maguk közül? Igen, mert én föl fogok állni. Nem föl akarok állni, hanem föl fogok állni. Ebből. Ők viszont mind alkoholisták. A rokonai többsége alkoholista? Mind alkoholisták. 99,9%-ban. Az alkohol az megoldja, ha van probléma, akkor ígyunk rá egyet. Jó, oké. És akkor ez így okozat megoldódik a probléma. Holott nem oldódik meg, hanem csak tetőződik. Látja, ön is tudja, és mégis hiszik. Igen, viszont nekem van tervem. Foglalkoztatja bármi az életben? Igen. Azon kívül, ami a saját dolga? Igen. Mi? Mire gondol? Hát, hogy úgy általában. Foglalkoztatja a politika? Nem. Olvas újságot? Nem. Néz tévét? Nem. Nem hallgat rádiót sem? Nem. Egész napja abból áll, hogy iszik és dolgozik? Igen. Tájékozódik például? Igen. De mi, honnan? Hát közösségi oldalakról, meg Facebookról, meg vannak a magam vonalai. Tehát, Fent van a Facebookon ön? Igen. Tehát ha bent van a szállón, igen. Hajléktalan szállón, ott akkor Facebookozik, meg beszélget a többiekkel. Nem. Többiekkel nem beszélgetek. Csak nyomkodom a telefont, aztán és kimerült a... Miért nem beszélget a többiekkel? Mert beszűkült látókörülök. Nekik csak annyi a dolog, hogy összekéregessenek itt pár forintot, megvenjen ez a pirincsmosóbor, meg hogy elkábuljanak, aztán ennyi. Ennyiből a minden nap elég. Önnek egyébként van szakképesítése? Igen. Mi? Mezőgazdasági gépszerelő az egyik. A másik pedig érettségén van, meg van egy
ápolói szakképesítésem, amit Nyíregyházán a József András kórházban végeztem. De soha nem is dolgozott se ápolóként, se mezőgazdasági gépszerelőként? Nem. És hogy képzeli a jövőt? Mondjuk, ha kijönne az alkoholizmusból, akkor milyen lenne az az új élet? Hát az szépen. Legalább egy nem függő társa táplálni, aztán kirándulni, ide-oda utazgatni az életben. Ez a vágya? Így van. Amennyi még van így hátra. Hány éves? 52. Sok erőt kívánok a tervezett jövőjéhez. Nagyon szépen köszönöm. Minden jót kívánok, viszontlátásra. Önöknek is. Viszont. There's some stains on your photo. They all cracks on your rusty frame. Stuck in the mud, but it's okay. I don't have the pieces of you. Villamosmérnök vagyok, hardwarefejlesztőként dolgozom egy kisebb magyar cégnél. Miért éppen ezt a pályát választottam? Mindig közel állt hozzám a természettudomány, és ezért szerencsésnek éreztem magam, hogy van miből választanom, és gyerekkoromban csillagász szerettem volna lenni, de aztán észszerű volt, hogy valamilyen jól kereső állást választok. Igen, azt a csillagászatról azért mondott le, hogy egy jobban kereső állást vagy szakmát találjon? Hát valójában igen. Villamosmérnökként jól érzi magát? Teljesen, igen. Élvezem a munkámat. Áramköröket tervezünk különböző megrendelőknek, űripari, egészségügyi... Űripari berendezéseket is gyártanak? Igen, illetve ahhoz áramköröket terveznek? Igen, az ESA-nak dolgozunk most jelenleg egy az projekten. Mi? Hát az Európai űrügynökség. Oda is dolgoznak. Hát akkor ez egy komoly cég lehet. Hát komoly cég, igen. Egyedül él, vagy van már társa? Egyedül élek, egy macskával. Egy macskával? Igen. Hogy hívják? Rici. Ricinek hívják. Ez fiú vagy lány? Fiú macska. Hány éves a macskája? Hát most még csak 2. Úgyhogy most még... És miért éppen egy macskát választott? Hát én mindig is szerettem a macskákat, és nyugodt, panellakásba való. Úgyhogy... Saját lakásban lakik? Nem, albérletben. Lassan, de gyűjtögetek. Lakásra? Önálló igen, lakásra? Saját lakásra gyűjtök. Arra várok, hogy majd a párommal esetleg együtt hitelt veszünk fel, mert hát anélkül még messze van a cél. De most akkor van párja, vagy nincs még csak párom. A képzelt párjával. Igen, ez a képzelt. Együtt csak sikerül. Van néhány hobbim, de ezek általában az évszaktól függenek. Ezek visszatérő, szezonális hobbik. Tehát, hogy van tavaszi hobbi, meg van őszi hobbi? Sőt, van szeptemberi hobbi, októberi hobbi, stb. Mi volt a szeptemberi hobbija? Szeptemberi. Hát van egy akváriumom, szeptemberben mindig egy kicsit jobban törődök az akvarisztikával, és akkor ilyenkor beszerzek új növényeket, új halakat. Tehát akkor az akváriumát felújítja? Igen. Augusztus minek jegyében telt? Augusztusban a középkora mindenem, úgyhogy ilyenkor hát szerencsére sok hagyományőrző program is van. Várakat látogatok, ez érdekel főleg, igen. A legtöbb hobbim ahhoz kötődik, hogy érdekel valamilyen téma, tehát nem ilyen konkrét dolog, mint például a mécses gyűjtés. Micsoda? A mécses gyűjtés, ez az októbernek a szezonális dolga. Igen, mécseseket, de milyen mécseseket gyűjt? Temetői mécseseket gyűjtök, ez már gyerekkorom óta egy ilyen, hát hobbinak nem tudom mennyire nevezhet az, hogy gyűjtök valamit, de ez ahhoz kötődik, hogy gyerekkoromban látogattuk ugye ilyenkor október végén a Mindenszentek ünnepén a temetőket jártuk, és meggyújtottuk a mécseseket, és ez a látvány annyira lenyűgözött, hogy hát nem tudtam, hogy kiélni ezt az őrületet, mint hogy elkezdtem gyűjteni a mécseseket. Úgyhogy ma már, hát volt már több is, de most nagyjából olyan 200 mécsesem van.
200 mécses? Igen, hát. Milyen nagy lakás kell az, hogy 200 mécses tartson az ember? Hát nagyobb, mint ami most van, úgyhogy most sajnos be van dobozolva a legtöbb. A szebbek azok ki vannak téve a polcokra, szépen le vannak porolva ilyenkor. Ezek egyébként, hogy mondjam, természetes, vagy mesterséges világítással bírnak? Csak a természetesre. Tehát mindjárt meg kell akkor gyújtani? Igen. Hát milyen gyönyörű lehet? Mennyit mondott? 200? Hát 200, de egy részük otthon maradt a szülői házban. Mindegy, de ha egyből mondjuk minden ott van. Hát igen, tehát akkor azért már olyan lenne, mint hogyha egy tüzet gyújtanánk, és annyi füstöt meg széndioxidot. Nem bír a lakás. Hogy igen, hogy... De soha nem is volt ilyen, hogy mondjuk mindegyiket meggyújtott? Hát maximum 50-et, 60-at, tehát már az is már félő, hogyha nem figyelek oda, akkor az egyik esetleg félek, hogy lakástüzet okoz, úgyhogy inkább 50-nél többet még nem mertem. Tisztogatja, karbantartja őket? Persze, igen, hát leporolom, és nem nagyon tudom más módon kiélni ezt a hobbimat, mint hogy előveszem és meggyújtom, vagy leporolom őket. Úgyhogy... És akkor föltesz egy zenét, és akkor meditál mondjuk a fényükben? Igen, általában olvasok, zenét hallgatok, olvasok. Volt régebben, hogy a családdal közösen tartottunk ilyen mécses napot, amikor zenét hallgattunk, beszélgettünk, és égtek a mécsesek, és jól éreztük magunkat. És áldoz is arra, hogy különleges mécseseket szerezzen be? Tehát jár utánuk? Megbíz barátokat beszerzésükkel? Ha valaki valahol jártában, keltében lát egy jó pofa mécses? Tehát azért barátaim tudnak erről, és hogyha látnak valami érdekeset, akkor olyan is előfordult, hogy szóltak, de úton útfélen ilyenkor látok egy virágboltot, és veszek egy mécsest, mert megtetszik. Igen, és minden évben vannak új mécsesek, új mécses divat van minden évben, és akkor ezeket megszerzem. Mi a legújabb mécses divat? Hát most nagyon elterjedtek a műanyag kalaposak, sajnos már alig látni a hagyományos részfedelűt. Mennyit érhet összességében a mécses gyűjteménye? Nem tudom, hogy ére valamit. Hát azért sok pénzt kiadott rájuk. Igen, de hát a legtöbben minden szentek után egy-két nappal, egy-két hét múlva már ki is dobálják őket, úgyhogy szerintem ez másnak nem érték. A temetői szemetesekben, amik levelekkel vannak tele, és megtetszik egy-kettő, volt már olyan, hogy kivettem. A legnagyobb mécsesem is egy ilyen szerzemény. Temetői szemetesből? Igen. Vettem bele új betétet, és teljes pompájával világít, hogyha meggyújtom. Mit szól a környezete hozzá, hogy önnek egy ilyen nagyon, hogy úgy mondjam, rendhagyó hobbija vagy szenvedélye van? Édesapám egy ideig nem barátkozott meg ezzel, de... Mit mondott? Hát, hogy ezt a hülyeséget hagyjam abba, mert hogy így nem lesz egy értelmes lány, aki, hogyha feljön hozzám, akkor ott is marad. Volt már barátnőm, aki feljött, és hát már előtte tudott róla, mert azért féltem, hogy meg fog ijedni. Volt viszont olyan barátom, mit szólt hozzá? Hát ő... Mikor felment? Hát ahhoz képest, hogy tudott róla, meglepődött, hogy azért ki vannak szépen téve, és azért elég sok van, úgyhogy... De ez nem befolyásolta a kapcsolatot? Nem, egyáltalán nem. Tudta, hogy van egy ilyen bogaram, úgyhogy ez már nem volt. Úgy mondja, hogy bogara? Hát, igen. Volt viszont lánybarátom, aki nem tudott róla, és úgy reagálta, hogy úristen, egy kriptába csöppentem, és azon nevettünk egy jót. Lehet, hogy kicsit provokálni is akarja a közeget, nem? Lehet, hogy bennem van. A panelban a szomszédok tudnak erről a szenvedélyről? Hát szerintem nem. Főnöke mit szól hozzá? Szerintem ő nem tudja. Az önéletrajzomban nem volt ez hobbiként feltüntetve, úgyhogy szerintem ő nem. Lehet, hogyha majd nézi ezt a beszélgetést, akkor jót nevet. Tudom, hogy ez nevetséges, de vannak ilyen dolgaim, hát hogy szeretem a mécseseket, abban mi a szégyelni való szerintem? Semmi. Hány éves? 32 éves vagyok. Van olyan fotója, amikor ön a saját lakásában látható, és körben van véve mécsesekkel? Van, nagyon sok, persze. Küld majd nekem, hogy megmutathassuk a nézőinknek? Jó, rendben. Wanna be free of this heart, yeah.
wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow, yeah. Should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine, think about you every time? I remember that it's over, yeah. You never break, you never lie, you're never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, yeah. You never lose an argument. Ennyi volt az előző résszel együtt 12 találkozás, 12 beszélgetés a két budapesti aluljáróból, az Asztóriából és a keleti pályaudvar aluljárójából. És ha úgy gondolják, hogy ezúttal is megérte velünk tölteni az időt, mert kaptak tovább gondolni valót ettől és az egy héttel korábban feltett aluljárós beszélgetésektől, kérem, egyrészt osszák meg barátaik, ismerőseik körében ezt és az előző aluljárós podcastünket, de lehet lájkolni is bennünket, vagy még jobb, ha feliratkoznak hozzánk a YouTube-on, a képernyő alatt kissé balra található ikonra kattintva, hogy történészőink táborát gyarapítsák. Valamint, hogy időszakonként egyszer-egyszer ilyen és ehhez hasonló beszélgetések születhessenek, és kimenjünk az utcára, hogy megkérdezzek embereket, mert nem mindenkiben ott szunnyad egy tartalmas, vagy félig meddig legalábbis vicces élettörténet. Kérem, támogassák munkavégzésünket, vagy a patreon.com/Friderikus Podcast oldalon, de a donably.com-on is van lehetőség rendszeres támogatásunkra. Azonban, ha az a legegyszerűbb, akkor itt a képernyőnk alatt a kissé jobbra található köszönet gomb megnyomásával is megtehetik ugyanezt. Már csak néhány perc van hátra ebből a mai találkozónkból, de most nem több, mint 1/4 percben támogatóinké a szó. Váltsd a zöld megoldásokat valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra. A műsor támogatója, a Nissan magyarországi forgalmazója, a Grand Automotive Central Europe Kft. OTP Travel, mert biztosan utazik. Legközelebb új beszélgetéssel az amerikai elnökválasztás után jövünk, annak belátható és talán beláthatatlan következményeiről fogom kérdezni állandó szakértőnket, de addig is ajánlom figyelmükbe friss beszélgetéseinket az utóbbi hetekből, a youtube.com oldalán található Friderikus Podcast csatornánk első vagy második vízszinte sorában meg annyi ilyen friss beszélgetéssel találkozhatnak, illetve a YouTube oldalunk talán 5. vízszinte sorában megtekintésre kínálkozik immáron 320 archív anyagom, amiket még, ahogy mondani szoktam, a televíziózás hőskorában készítettem. Köztük megható lírai történetek, riportfilmek, politikai és közéleti műsorok, beszélgetések, tudományos eszmecserék, meg annyi nagyszerű emberrel, vendéggel. És akkor találkozunk legközelebb, november 14-én, csütörtök este 8 órakor is.